Sziasztok, sztálozófusok! A webinárium műhely mai videójában a Szegedi Tudományegyetem filozófia tanszékének tanszékvezetőjével, Gyenge Zoltánnal fogok beszélgetni, és magáról a tanszékről fogom kérdezni. Üdvözöljük a tanár urat! Én is mindenki. Köszönjük, hogy elfogadta a felkérést. Az első kérésünk az lenne, hogy meséljen egy picit arról, hogy hogyan került a tanszékre és egyáltalán a filozófia tudományterületéhez. Az meglehetősen rögös és mindenféle útveszővel teli út volt ez, mert én előtte egy jogász voltam, és a jogi egyetem alatt kezdtem el igazából a bölcsészettel foglalkozni, azért, mert közelebb kerültem a Szegedi Egyetemi színpadhoz, és ott voltak olyan jellegű elméleti beszélgetések, amelyek hát mindenképpen egy másfajta megközelítést igényeltek. Úgyhogy a végén az volt a helyzet, hogy bár jogászként végeztem, de igazából az időm nagyobb részét azt a bölcsészkaron töltöttem, és hát utána jelentkeztem az eltére filozófia szakra, azt elvégeztem, és onnantól kezdve kezdtem el filozófiával foglalkozni, de eredetileg nem volt semmiféle affinitásom a filozófia iránt, ez időközben alakult ki. A jog iránt viszont soha nem volt semmilyen affinitásom, de ez is az is valamilyen szinten az megmaradt. Ha valaki jelentkezik erre a tanszékre, akkor milyen képzéseken vehet részt, és milyen szakirányok közül választhat? Hát gyakorlatilag a teljes képzési paletta az rendelkezésre áll, onnantól kezdve, hogy a tanszék BA, MA és doktori képzést is folytat, tehát alapképzésen ugye a szabadbölcsészeten belül filozófia, esztétika, most már esztétika és művészettörténet, illetve etika áll rendelkezésére, ez összevonva most már a filozófiával. MA szinten ezt lehet folytatni a filozófián belül, tehát ugyanezt a hármasságot, tehát egy kicsit a filozófia, egy kicsit az etika, egy kicsit a művészetek irányából. Illetve most az MA szinten egy új képzésünk is indul, ez pedig a művészettörténet és a kurátori ismeretek, amelynek a lényege az, hogy szakmát is ad a hallgatónak kezébe. Egyrésztről elméleti képzés, de egy nagyon erőteljesen praxisorientált, tehát különféle múzeumokkal vannak megállapodásaink, ahol a hallgatók majd gyakorlatot végezhetnek. És hát van a doktori képzés, ami abból a szempontból karon egyedülálló, hogy ez egy tanszék, tehát a mi tanszékünk gondozza. A doktori képzésben megint csak lehetőség van a metafizikai jellegű stúdiumok, a morálfilozófia, illetve a művészetfilozófiai stúdiumoknak az elvégzésére. Ez azt kell mondanom, hogy meglehetősen népszerű, évente többen jelentkeznek ám, mint amennyit fel tudunk, illetve fel szoktunk venni. Úgyhogy gyakorlatilag azt mondhatnám, hogy a képzésünk az a kezdetektől szerintem bizonyos értelemben egyedülálló módon az utolsó, tehát a legmagasabb szintig, a tudományos szintig egy elég széles palettát kínál. Tanszékvezetőként hogyan látja a tanszéki életet? A tanszéki életet azt szeretnénk minél színesebbé, minél élénkebbé, minél sokszínűvé tenni. Én vallom, és azt hiszem, hogy a kollégáim ezt osztják, és hát remélem, hogy a hallgatók is ezt ugyanígy látják, hogy egy hallgatókkal való közvetlen kapcsolattartást azt mindennél fontosabbnak tartok. Mindennél fontosabbnak tartom azt, hogy ha kell, napi szinten tudjunk egymással kommunikálni. A tanszék összetétele szerencsés módon olyan, hogy a filozófia történet, művészettörténet nagy területeit teljes egészében le tudjuk fedni, és hát olyan jellegű képzéseket is indítunk, amelyek meglehetősen népszerűek, tehát például egy városról vezetünk kurzust úgy, hogy többen is részt veszünk benne, volt ilyen Berlin, volt ilyen Velence, most éppen Róma kapcsán, ahol van egy művészettörténet, van egy irodalmi, van egy zenei film aspektusa Rómának, és akkor végén közösen elmegyünk és megnézzük azt, hogy miről beszéltünk. Tehát ez összefügg azzal is, hogy az ember ne csak és kifejezetten az egyetemen belül, tehát a katedrán működjön, hanem utána, ne adj Isten, el tudjon menni
együtt sörözni azokkal, akiket tanított, és kötetlenebből, lazább formában tudja mindezeket folytatni. Én gondolom azt, hogy ez egy tanszék életében a tanszéknek a megmaradása az, hogy egy jó hangulat legyen, ahol közösen kirándulunk, közösen sörözünk, és közösen tanulunk, hiszen tanár legalább annyit tanul egy jó órán a diáktól, mint amennyit tanít, néha még lehet, hogy többet is. Tehát ez mindenképpen hozzátartozik egy tanszék hangulatához, és ebből a szempontból én a filozófia tanszéknek a hangulatával, az általános atmoszférájával meg vagyok elégedve, de hát elsősorban erről nyilván nem engem kellene megkérdezni, hanem a hallgatókat. Meg fogjuk őket is kérdezni, ez majd egy következő felvételen lesz látható. Még egy kérdésünk maradt, hogy milyen programok várhatók a közeljövőben? Nos, a tanszék egy elég intenzív marketing tevékenységet folytat. Ez igazából a tavalyi évtől kezdődött, és hát ameddig tudjuk, addig nyilvánvalóan folytatjuk is. Tehát meglehetősen sok programot szervezünk. Ezen beszélgetések, könyvbemutatók vannak, gyakorlatilag a tavasz ilyen szempontból teljes mértékben ki van töltve. Nekem éppen most lesz egy könyvbemutató, ami eléggé rendhagyó lesz, mert Zalán Tibor költővel fogjuk tartani. Neki is megjelent egy verses kötete, nekem pedig egy könyvem, erről lesz egy, nem tudom még, hogy milyen lesz, de egy érdekes könyvbemutató, egy költő és egy filozófus. De ugyanígy lesznek beszélgetések, vagy lesz például a májusban a szokásos lábjegyzetek konferencia, amelynek az estéje, hogy úgy mondanám, hagyományosan a filozófia hosszú éjszakája, amelyen különféle beszélgetések, izgalmas előadások vannak, és hát ez tényleg nagyon sokszor igen hosszú ideig tart, tehát belenyúlik néha az éjszakában, néha még a hajnalba is, de a tapasztalatok szerint meglehetősen népszerűek ezek a rendezvények, és hát én remélem, hogy az idén is többen fognak eljönni rá, mint amennyien hazamennek, amikor szabad ideig van. Ezek az események fel fognak kerülni a stelozofia.org eseménynaptárába, úgyhogy ott lehet majd figyelemmel követni őket. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és hogy itt volt velünk. Nagyon szépen köszönöm is. Nektek pedig további kellemes időtöltést kívánok, és ne feledjétek el a honlapon megnézni a további írásokat és kis interjúkat. Sziasztok!